Horváth Tibor, 61 éves, erőművi igazgató, sportegyesület elnök. Nős, egy fiúgyermek édesapja. Horváth Tibor vagyok, 61 éves gépészmérnök, jelenleg a Kelenföldi erőmű igazgatója. A tanulmányaimat, a felsőfokú tanulmányomat a Budapesti Műszaki Egyetem gépészmérnöki karán fejeztem be 1977-ben, és első munkahelyem gyakorlatilag a Budapesti Erőmű, ahol most is dolgozom. Viszont, hogy miért dolgozom itt, annak több oka van. Az egyik az, hogy ez a 8. beosztásom már, tehát több területét végig jártam az erőművi vállalati rangjának. Mindig új kihívások értek, tehát nem volt időm megunni azt a beosztást, amit éppen csinálok. Emellett 1988-tól vezetem a Budapesti Erőmű Sportegyesületet, mint elnök. Korábban aktív futballista voltam, ugyanennél az egyesületnél fejeztem be a játékot. Tehát 88 óta, mint sportegyesületi elnök, egy komoly, középszintű, középkategóriás egyesületet vezetek. Az erőműben, mint igazgató, felelek a teljes üzemeltetésért, karbantartásáért, költségekért. Ez az erőmű nem csak villamos energiát termel, mint általában az erőművek, hanem egy elég komoly, gyakorlatilag az ország legnagyobb távhőszolgáltatója is. Helyénél fogva, elhelyezkedésénél fogva mi látjuk el a dél-budai távfűtési körzetet fűtési időszakban. Ez a budai vártól, Gazdagrétől, lakótelepen keresztül a budafoki lakótelepig tartó összes távfűtési lakást jelenti. Tehát nagyjából, mint igazgató, ez a munkaköröm. Mint sportegyesülete elnök, az egyesület jelenleg 3 szakosztályt és 4 úgynevezett tömegsport szekciót működtet. Korábban a leghíresebb szakosztályunk volt a labdarúgó, de az sajnos 4 éve megszűnt a pálya eladása miatt. A jelenlegi 3 szakosztály a TEKE, ők a Superliga élvonalban vannak, az ország élvonalában, a tenisz és a vízitúra szakosztály, valamint elég komoly természetjáró szabadidősport szakosztályunk van. Az erőműben gépészmérnök lévén elsősorban a gépészeti berendezések érdekelnek, azon belül is a gázturbinás technika, amiben ez a cég, Budapesti Erőmű, az elmúlt 30 évben az ország legkomolyabb gázturbinát üzemeltető cégévé vált. Ennek kapcsán kénytelenek voltunk a gyártó, ez egy amerikai cég, gyártó technikáját, tudását, követelményeit megismerni. Ez engem nagyon motivált, és a kollégáimat is mindig arra ösztönöztem, és jelenleg is, hogy hogyan tudunk még nagyobb kihívásoknak megfelelni magával ennek a korszerű gépnek a szerkezetével kapcsolatban. Utoljára 3 éve hajtottunk végre egy jelentős felújítást, ami után az országnak a legjobb ilyen típusú gázturbinájával rendelkezünk, legrugalmasabb, legnagyobb teljesítmény. Az ilyen típusú gázturbináknak van egy európai felhasználói fóruma, akik hasonló gépeket használnak, és éves konferencia formájában kicseréljük egymás tapasztalatait, illetve mindenki elmondja, ha valami újat csinált, mint nálunk is ez a fejlesztés. Úgyhogy az utóbbi 10 évben elég sok konferencián vettem részt ezzel kapcsolatban, ahol én is mindig prezentáltam a nálunk végzett tapasztalatokat, fejlesztéseket, és a többiektől is érdekes információkat hallottunk, ez nagyon fontos fórum. Az egyesületben, sportegyesületben a legnagyobb eredmény az a labdarúgókhoz fűződik, amikor 10 évvel ezelőtt, tehát 2004-ben megnyertük a Szabadföld kupát, ami az amatőr futballnak a csúcs eredménye, és egyébként NB3-as szintig tudtunk eljutni annak idején. A jelenlegi szakosztályok közül pedig a TEKE, aki képviseli a csúcsot, hiszen ők az élvonalban játszanak NB1-ben.
27 éve vagyok nős, feleségem tüdőgyógyász orvos. Egy fiunk van, aki 26 éves most. Ő a Nemzetközi Üzleti Főiskolát elvégezte, és jelenleg egy angol informatikai cégnél dolgozik. Budapesten lakunk, de mind a ketten, a feleségemmel zsámbékiak vagyunk, ami 30 km-re Budapesttől van, jelenleg is még a élő szülők ott laknak. Ez meghatározza a hobbi, meg a szabadidő eltöltését is. Tehát részben ugye a rokonság miatt gyakran kell kimenni Zsámbékre, részben pedig ott elég komoly szőlő és kert terület van, amit édesapám halála után a szőlőt én művelem, és nagy kedve, úgyhogy nem csak hétvégén, hanem amikor igényli a szőlő, akkor menni kell, és egy kisebb mennyiségű bort is tudunk termelni. Én nem szeretem a bort, de aki a rokonságból kapja, az megissza is pillanatáig.